Szeretettel köszöntöm a Sarga Televízió kedves nézőit. A nyári diákmunkát nagyon nagy érdeklődés előzte meg. Már az elmúlt hónapokban rengeteg kérdés érkezett akár a Városházára, akár személyesen hozzám. Érdeklődtek az iránt akár a szülők, akár a diákok, hogy lesz-e nyári diákmunka, mikor indul és milyen feltételekkel, sőt sokan már előre kérték, hogy írjuk fel a nevüket, elérhetőségüket, bízván abban, hogy ez a nyári diákmunka program el fog indulni. Ez a nagy érdeklődés érthető is a diákok és a szülők részéről, hiszen egyrészt a nyári diákmunkáért a diákok munkajövedelmet kapnak, ezzel ugye a családnak az anyagi lehetőségét is tudják bővíteni, másrészt pedig munkatapasztalatot is tudnak szerezni, és ezt a későbbiekben tudják kamatoztatni. Június 26-án a helyi lap egyik számában tudtuk már tájékoztatni a lakosságot arról, ugye örömmel, hogy a Nemzetgazdasági Minisztérium elindította a nyári diákmunka programot, ehhez természetesen a munkaügyi központokat és kirendeltségeket vonta be az állam a maga részéről, és partnerek ehhez az önkormányzatok. A nyári diákmunka program állami tervezés ugye 2 hónapos, július és augusztus hónapra terjed ki, július 1-től augusztus 31-ig. A programnak 4 fő jellemzője van, az egyik az életkor, 16 és 25 év közötti diákokról lehet szó, ezt írja elő a program. A másik nagyon fontos feltétel, hogy nappali tagozaton kell, hogy tanuljanak, vagy nappali tanulmányokat kell folytassanak. A harmadik, hogy napi 6 órában lehet a foglalkoztatást legfeljebb megvalósítani. És a negyedik, hogy csak önkormányzatnál, vagy olyan önkormányzati intézménynél lehet a foglalkoztatást megvalósítani, amely önkormányzati alapfeladatot lát el. Ilyen feltételekkel indultunk tehát el július 1-ével. A munkaügyi kirendeltség kiközölt egy állami támogatási keretszámot részünkre, Sarkadváros önkormányzata számára, amelyből az derült ki, hogyha a 2 hónapos foglalkoztatást valósítjuk meg egy diák esetében, akkor összesen Sarkadon 20 diáknak tudunk lehetőséget adni. Várható volt azonban, hogy a jelentkezők, az érdeklődők száma ennél jóval magasabb lesz, hiszen már korábban is rengetegen jelentkeztek. Én magam is, és sokan valljuk azt, hogy egyetlen egy sarkadi diákot sem szabad ebből a lehetőségből, a nyári diákmunkaprogramból kirekeszteni. Ezért személyesen azt a javaslatot tettem a jegyzőasszonynak, majd a vezetői körnek, hogy ezt a 2 hónapos foglalkoztatást szűkítsük le egy 2 hetes foglalkoztatásra. Igaz, hogy ezáltal lényegesen rövidebb lesz a nyári diákmunka időtartama egy fő esetében, azonban ezzel a módszerrel nem csak 20, hanem 80 sarkadi gyermeknek tudunk lehetőséget biztosítani, tehát 4-szer annyi diákot tudunk bevonni a programba, és 4-szer annyian jutnak munkajövedelmhez. Azt gondolom, ez fontos, hogy ne csak néhány gyermek tudja ennek a programnak az előnyeit élvezni, akár jövedelem, akár munkatapasztalat szempontjából, hanem ennél lényegesen többek. Tehát ezzel a módszerrel, hogy 2 hétre szűkítettük a foglalkoztatás időtartamát a 2 hónapról, ezáltal 20 helyett 80 gyermeknek tudtunk volt lehetőséget biztosítani az előzetes tervek szerint. Hála Istennek ezt a elképzelést, ezt a javaslatomat a vezetői kör egyöntetően támogatta. Így indultunk tehát el a nyári diákmunkával, és előzetesen 80 fővel terveztünk. Júliusra le is adtuk a munkaerő igényt 40 fővel, majd augusztus kapcsán nyitva hagytuk a létszámot, mert ugye nem tudtuk azt, hogy mennyien fognak még jelentkezni. Ezért is mondtam már korábban azt a vezetői körnek, hogy ha a 80 főt is meg fogja haladni a jelentkezők köre, akkor van egy javaslatom arra is, hogy hogyan tudjuk bevonni az ezen felüli létszámot. A program iránti nagy érdeklődés mutatja az is, hogy a mai napig 140 sarkadi diák jelentkezett erre a programra, tehát 60 fővel meghaladjuk még azt a 80 fős keretet is. Ezért az elmúlt héten az osztályvezetői értekezleten a vezetői körnek javaslatot tettem arra, hogy ezt a 60 fő sarkadi diákot is vonjuk be a programba, azáltal, hogy készüljön egy előterjesztés a képviselőtestület elé, és a képviselőtestület biztosítson a nyári diákmunka programhoz egy 2,5 millió forintos
forráskeretet, és ezáltal ennek a 60 diáknak a foglalkoztatását is meg tudjuk valósítani. A vezetői kör ezt a kezdeményezést is egyöntetűen támogatta, és bízom abban, hogy a képviselőtestület is támogatni fogja, és ezáltal egy példaértékű együttműködés fog kialakulni az állam és az önkormányzat között, és Sarkadon a program keretében 140 sarkadi diákot tudunk foglalkoztatni a nyári diákmunkába. Ezáltal munkajövedelmet biztosítunk számukra, amely ugye a kéthetes munkavégzésért megközelítőleg bruttó 40 000 forint lesz, illetve a munkatapasztalatot is tudjuk számukra biztosítani, amelyeket a későbbiekben hasznosítani tudnak az életben.